Én nem tudom, hogy kell megölni. Megdőlt az eddigi hype vonat rekord. Nagyon-nagyon szépen köszönöm mindenkinek. 10. szint, 37%. Elképesztőek vagytok. Nem, köszönöm. Tudjátok, mit nem használok soha ezt? A rohadt életben mindig elfelejtem. Jó, akkor jöhet a hátsó ülés, hogy mit csináljunk, hogy Rómeót meg lehessen. Hát elfelejtettem megdobálni a hülyét. Bekészítettem a csomó dobálnivalót, és nem dobáltam meg. Jó, lehívjuk Spectre-t, hogy az elsőt megcsináljuk gyorsan. A charged heavy attack segít Rómeón? Csak mikor? Nincs annyi időm, hogy becsárcsolja. Hogy adom? Lehet, megpróbálom. Csak jó lenne itt mondjuk kevés damázsat összeszedni. Van a bégő-bégő. Ilyenkor lehetne egyet helyrehozni a fegyveren. Hossz jó. Spectre az majdnem meghalt. A King az meg még full HP. Egy fél HP is nincsen. Adjad neki, Spectre, adjad neki. És hol van Spectre? Meghalt. Na, te jó. Eljönnék onnan amúgy. Jó. Hát ilyen szarul még nem sikerült Spectre-nek előadni a történetet. Mondhatjuk azt, hogy rajtunk a világ szeme. Áó. De jól megy, nem? De a másodikat miért nem lehet? Úgy. Szia, te mélcsű! Jöhet a hátsó ülés. Kinek kell donétálnom, hogy meghalljon a Rómeó? Paraszt! Hülye paraszt! Nem ezt akartam nyomni, de jó volt. Kár volt. Igen. Megbalandult egy kicsit. Megint.
ez mekkora egy... Annyira gyűlölöm ezt, hogy megüt, és mire fölkelek, nem tudok semmit sem csinálni, tehát nem tudom a következő támadását, nem tudok semmit sem reagálni, mert csak nyomkodom a B-t, hogy keljen már föl a karakterem, azt mozduljunk már odébb, és most azért haltam meg. Amúgy egy tök jó try volt ilyen szempontból, hogy ott agyon dobáltam. És azért halok meg, mert nem kell föl normális tempóba, érted, a karakter. És úgy van megcsinálva, hogy rám tudja spamelni a hülyeségét. A mérges sebzés segít, azt hova tettem be vajon? Ezt ide tettem be, ugye? Jó, hát ez jó lesz nyomkodni. Na gyere! Akkor ütni egyet, amikor window van. De hát nincs window! Három kavics van. Hát, úgy néz ki. Ezek szerint nem tudom, nem tudom. Nem nagyon próbálkoztam. Most kezdtem előtt leszumonálni, hogy haladjunk már végre. Reggel óta ez megy. Rak a boss. Spectre, csinálnál valamit amúgy, ha már fizettem, hogy ide gyere? És ez a gondorító, hogy leszedi, érted, a stunt azért, mert ő fázist vált. Hoppá. Spectre? Nyomott egy... Hát ez nem nagy jó történet, ez az, seggező. Fekő. Meg kell kerülni, meg kell... És ilyenkor mit? Miért nem üti? Rakjad már, bazeg! Sanyi, te jó isten... Nagyon-nagyon szépen köszönöm, de hát én erre nem szolgáltam rá, de tényleg, tehát nagyon köszönöm a szupportációt, Tsunami. Jaj, vigyázz, pukkan! Igen, pukkan. És az a baj, hogy két ütéssel megöli Lomeót. Mindegy, addig én nem tudom, mit csinálok ezt. Vesze, Lomeó! Vesze! Jajjaj! Leszed a paraszt! Mit tudunk még hozzávágni? Arra nem volt szó! Nincs csalás. Hagyjuk már! Hagyjuk már! Ugyanígy staminálja sok minden. Maradt még itt valami? Az mi volt? Hagyjál már, ez milyen far... De ez mi? Édes Istenem! Mocskos csaló vagy.
Ez hihetetlen, bazd meg. Nem lehet semmit se csinálni. Muszáj elmennem, mert ha egy védekezéssel is eltalál, akkor nekem annyi. Futás közben voltál és megérkezett rád. Persze, ez trekkinggel az a ráugrás. Nincsen több ilyen cuccunk, azt lehet venni valahol? Mondd nyugodtan, Kutusov, nyugodtan, persze. Heavy Ironból. Ja, nem itt kell megnyugodni. Az a baj, hogy már itt már minden teli van pakolva. Jó, most tücsök tihamér nem fog kelleni. Recepciósnál lehet venni, de drága. Aha. Hát a 200 pénzbe akkor nem jön ki. Felé kell dodzsolni? Aha. Tehát, hogy egyenesen slégan bele? Jaj, az nagyon félelmet. Na, azt mondják, hogy a recepciósnál van valami, ami vásárolható. Na most nekem a zseppénzem az 9 AP. 900 AP mit adol? Recepció báci. Welcome to Hotel Prad. How may I be of service? Mit van? Nincs is nála semmi. Nem is lehet nála venni. Akkor nincs még nála. És itt a bekötött fejű kollégánál. Na jó. Itt van az ebédidő, ideje, hogy megöljük. Akkor nagyon-nagyon szépen köszönöm az ajándékszubot, köszi szépen. For your information. Nálad mi van? Ennél a ilyen van. Ilyen throwing cell, de nekünk nem az kéne, nem? Nem lehet akkor venni ilyet. Akkor veszek throwing cell. Miért ne vennénk? Legyen. Ja, de most a halból megvan, hogy mennyi a max. Ha 5 a max és annyink van. Hát akkor ez egy jól elköltött történet volt. Jó, hát... Nem oda. Az a helyzet, hogy... az egy try volt, amit most megvásároltunk. Ajaj. Ügyesnek kell lenni. Sajnos nem lehet kibekkelni azt, hogy ügyes vagyok-e vagy sem. És sajnos nem vagyok az. De próbálkozom. Próbálkozom. Húzom itt végig a kardot a földön, hogy jó legyen. Ezek az igazmokhoz muszáj volt hoznom egy kólát. Azért durva vagy. Jó, sikerül. Hívjunk még egy Spectre-t így az első fázisra, hát ha gyorsan sikerül most leszedni a kollégát, és izét tudunk. Vagy kockát állítsd be, hogy healelje Spectre-t. Az se egy rossz ötlet. Most az be van állítva arra, hogy engem healeljen, csak baromira elfelejtettem. De az is limitált, hogy mennyit tudod használni, nem?
fogok odajönni. Le odajönni. Na. Most kéne ügyesnek lenni. Ha látjuk, hogy rajta van, tehát most akkor hagyjuk abba, hanem most kell bántani. Parancsolsz! Happy, engedj már Happy-t tölteni, kelj már föl! Most... Nem a Happy-t akartam, hanem ezt! Nincs Happy-t töltöm. Az van. Én nem értem, hogy megmozdulni. Miért nem tudok megmozdulni? Tehát, hogy azt nem értem, hogy, tehát, hogy kapok mondjuk egy damage-et, oké. Okay. Próbálok odébb dodge-olni, és olyan szinten nem tudok megmoccanni. Pedig látom, hogy van staminám, de ugye, mit tudom én, az, hogy fölkelsz mondjuk a földről, valami hihetetlen, ami, hogy nem lehet fölkelni és harcolni vele. És úgy van megcsinálva, hogy ennyi... Na, a gép zsíros néni kérdett azt, hogy... Kvarcai cserébe tudsz venni Gepettónál. Igen, csak nincs kvarcunk. Tehát, hogy a kvarcot akkor tudnék szerezni, ha haladnánk tovább a játékba, de nem tudok tovább haladni a játékba. Ami előtt mögöttünk van, ott meg mindent megcsináltunk. Respekkelni meg nem tudok, mert azt meg majd csak később lehet a játékba. Ha jól tudom. Na, oldjuk meg, gyerünk. Pont ezután majd, igen. Megölted itt a bohót? Persze, megoldtuk, persze. A dagit, igen. Oké. Okay. Köszi a Temil. Próbálom fenntartani a lézét is. Valójában most nincs túl jó HP mennyiség a Mars Spectre-nek. Mondjuk nekem sem, ha már itt járunk.
Azt jó volt. Ezt könyörgöm, ne csináljuk már. Meg! Elsőre. You defeated the king. I gotta think the puppets will have changed too, right? Azt inkább nem mondom, hogy mennyire revegek. A végén az tele volt a gatyó. Ez jól esett. És Kutusovnak jár a tap. Easy game, easy game. Miért Kutusovnak jár a tap? A kegyetlenül jó tippért. Mert tényleg az a kulcsa ennek a hülye fightnak. Úristen, és én erre hogy nem gondoltam, mert az ember pánikszerűen mit csinál? Oldalra, jobbra, balra próbál dodzsolni, elfutni, és utolér, mert gyors az a rohadt szemét. És mit kell csinálni? Vele szembe kell dodzsolni. Tehát semmi más nem volt a kulcs, amit Kutusov írt, azt próbáltam be most egy az egybe. Szépen mindig előre dodzsoltam, és... Dodzs, ott volt, tiszté, mögé kerültem, nesze egy pofon. Fú. Na jó. Akkor most... Amikor Staggerben összeesik egy boss, próbáld meg teljesen kihasználni az időt, amíg fekszik, mielőtt beütöd a kritet, például extra ütés, meg felvinni a buffot, fegyverre, stb. Ja, igen, igen. Az is egy jó észrevétel és trükk. Na! Akkor ma már azt mondjuk, hogy megérte elindítani a streamot. Arra kéne mennem? Vagy merre kéne mennem? De tűzbe fogok megdögleni a... Itt így menjek fel. Júj, forró! Júj! Akkor jövök ide. Hú, jaj, de jó volt, hogy összejött végre. Megérdemeltem. Ezt így magamnak mondom. Köszi a GG-ket, meg tényleg a türelmet, a kitartást, meg mindent. Hí, ott tudunk. Jaj, tudom, most tudunk beszélni a jánnyal, ugye? Na várjatok, akkor először elmegyünk ide. Ha visszamegyünk, akkor tudunk egy lemez szerezni a izé Csajszinál, akinek az almát odaadtuk. És a leg... És amúgy azért is jár a hátba veregetés, mert oké, az első fázis, tehát a királyt, azt Spectre-rel öltük ugyan meg, de egyedül maradtunk Rómeóval.
Közben Dragon Vok Mo. Köszi szépen a követést. Na, akkor várjál, mert eszembe kéne jutnia. Tehát Romeo-nál Spectre nem számított. Jobb vagy bal? Ez az oldal, nem? Várjál, várjál. Megüdözzél, jó? Honnan is kellett oda menni? Köszi a klippet. Jobbra, az ez. This is the way. This is the way. Jaj, szem. Jött még egy, nem? Vigyázz, fal! Jaj. Hát én az asszonysághoz szeretnék menni! Meg fogok halni. Nem lesz vicces. Főleg a Destruction miatt. Legalább az egyik pusztuljon már ki. Aztán a másik is mehet utána. Jó, szóval Romeo vérzik, igen. Merre van a jány? Emeletre föl és úgy körbe, igaz? Tehát még ki kell szedni a... Majd itt lesz egy pókasszony. És akkor mögötte ott a hátsó öltözőben van, vagy valami. Jaj, de... Na, szóval... Ezt akartam, igen. Ulululu! Aucsicsi! Én is köszi a nagy támogatásokat, Sanyi, ne viccelj! Örülök, hogy ha tetszik nektek, ami történik, meg ami itt van, meg hát a közösség. Én, ez a lényeg. Ti vagytok a lényeg. Az, hogy én itt most bénázok, nem bénázok, előre jutunk, nem jutunk, az... Az csak a háttérzaj. No, ezt felvettem, és akkor várjál, hol van az öltöző? Kérlek szépen titeket. Azt hiszem itt kellene eljönni, eljössz erre, és akkor itt behatolsz. There's another record. F betű a lánynak. Hát de nem úgy volt, hogy meg akarja gyónni a bűneit? Do you remember the moment you fell in love? The moment when you were the only two people in the world? That splendid, magical moment when all your sadness was forgotten? The heavenly voice representing Krat. A gift from the red actress Adelina Corday to you. Fascination. Baker. Red Actress Locket. És megvan akkor a zene is? Szegény. De ő átváltozott így kővé, azért halt meg. Vagy lehet, hogy az alma. Lehet, hogy most kéne megcsókolni. Megadta ez a gyónás. Ez a zene amúgy, ez az egyik, ez nagyon-nagyon-nagyon tetszett. A izé is nagyon jó a feel, de ez is nagyon teli találat. Ja, nem erre kell menni, hopsz. Igen. És akkor most vissza a hotelba be. Ahhoz pedig itt le. Úgy, így. Igen, erre. Újraéreztést a néninek. Hát ő már kübből van, ő neki már mindegy. A Petrification ráment a hangszálaira, igen. Időkérdése volt. Igen, ott mondta, hogy nem tud már énekelni, mert ráment a betegség a torkára. Hát ilyen Petrification. Azért durva. Azért is csak ott tud dúdolászni tudott már csak. És akkor most el kéne indítani ezt a zenét, hogy főhősünk szíve megmelegedjék, ugye? De előtte szintlépés. Antonio's condition is getting worse. Oh. I knew it would come to this. The petrification disease locks people inside a cage, inside their own bodies. Oh. We're all safe, thanks to her sacrifice. But I wish Antonia házi néni rosszabbul van.
Me as well. Hát ez nem jó. I'll use my power to help you. Amúgy milyen rossz lehet, hogy a legnagyobb sztár énekes vagy, aztán nem tudsz tovább énekelni. Az élet mulandó. Ez is egy erős tanulság. Most amúgy erre például egy nagyon jó példa. Most nekem párhuzamosan úgymond az jutott eszembe. Ha emlékeztek, vagy nem tudom mennyien láttátok a The Curious Case of Benjamin Button című filmet. Brad Pitt idősként születik és fiatalodik, fordítva él, hogy így mondjam, mint a normál ember, hogyha esetleg nem ismernétek a sztorit, nagyjából erről szól. És ott van az a szerelme, a Chelsea, aki meg nagy balettáncos, és ugye őt meg elüti az autó. Spoiler alert! Szóval, hogy őt meg elüti az autó, és ugye a lába megsérül, és nem tud már úgy táncolni, és ez is olyan, hogy az ember, ha egy dologra így nyilván rászánja az életét, meg abban arra teszi fel a mindenét, mennyire durva lehet, ha egyszer csak így elveszik tőle azt. Tudunk amúgy két szintet lépni, vagy egyet? Nem, egyet, bocsánat, egyet, azt pont mondani akartam, hogy egy szintet tudok lépni. Én most ezt rárakom Motivity-re, de úgyis azon izélünk, ugye én már azon vagyok fejbe, hogy majd átmegyünk advanciálisra. Van még 4000 pénz. Az Időgép című film szintén hasonló. Igen, igen, igen. És ahogy fiatalodik, a szerettei meg öregednek. Igen, igen. Amúgy én szeretem azt a filmet, ezt még moziba láttam először. Hé, hova tűnt a Pali? There's something I want to tell you, Geppetto's puppet. Please come to the hotel's garden on the way to Elysian Boulevard. Oké. Okay. Valamit el akar nekünk mondani. Beszéljünk Antóniával is. Reméljük azért még... Csókolom! Hát ő, igen, ő sincs már a legjobb bőrbe, hogy így mondjam. Oh, it's you. Come closer, won't you? Gyere közelebb, when you reach a certain age, it's a comfort to reflect on old memories. That's a portrait of me when I was young. Ja, hogy az ő? I was so feisty, so fearless back then. I loved the world, and the world loved me back. Értem. És miért tetszett Jacket belökni a vízbe? I'm curious what your young eyes see. Is there any resemblance between me and that portrait? Persze. It seems Geppetto even taught you good manners. Yes, those beautiful memories are still vivid in my mind. Time and the memories that fill it are all we have. I hope you're making some good memories of your own. They may be a comfort to you someday. The Virgo is whispering. A szívéhez kap a fiú. Ivy. Elden Nugget kérdezi, hogy miért kell amúgy minden jó karakternek, betegnek lennie, vagy meghalnia minden Souls-like-ba. Így is van! Petíciót! Megmenteni a karaktereket! Jó karakterek must survive in Souls-likes. Ez az. Egyre hangosabban ver a szívünk. Jó, beszéljünk ő vele ott. Mert lehet, hogy lehet új fegyvert szerezni, nem? A great weapon calls for a great... Na jó. Adol-e valamit? Ez egy technikai fegyver, ahogy látom. A Puppet királytól lehetett ezt megszerezni, vagy hát az ő ergójából. Burnt White King's ergo. Onnan van. Nagyon mencin néz ki, illetve amulet jellegében azt mondja, hogy All Legion Arms Ability Tier plusz 1. Nos.
ez a döntés egy későbbi döntés lesz. A fegyver sokkal jobb. Igen, nekem is az az érzésem van. Akkor mennünk kell beszélgetni a Giovannival. Nem Giovanni, nem tudom, hogy hívják. És kaptam egy jó ruhát is. Álljál üresbe. Nekem azt mondtátok, hogy egy jó ruhát kaptam. Hát ez egy... hogy is mondjam, középkori bárd jelmez. Ez egy kökörcsin, vagy hogy hívják neki a ruhája. Lehet énekelni, hogy jusset várja a vaják. Meg egyéb hasonló nótákat. Jó, én visszaöltözök a katonalegény ruhámba. Huszáros magyarosba. A kaszáját legalább megkaptad? Meg hát, hogyha kiváltjuk, akkor megkapjuk. Na most vegyél fel egy alabárdot, és akkor igen, a bárda. Ez jó. Na, azt mondta, hogy erre felé találkozunk ő vele. Hun van? Halló? Ott van. A szökőkutnál 4 órakor, vagy délbe. Hello? Good sir. Hol Edina? At last, we speak frankly, instead of with professional reserve. I have something to confess. Okay. Something involving your unique perspective. Értelek. I am a puppet whose ego has awoken. I don't know exactly why, and we need not dwell on the details. Instead, I wish to dwell on the welfare of Lady Antonia. I adore Lady Antonia. It is a presumptuous feeling for a puppet to have, to be sure. I have no intention of putting myself forward, of course. Huh. However, I cannot watch her die. It's too painful. Thus, I need your unique perspective. You exist somewhere between human and puppet. Can a puppet and a human fall in love? Have you ever met a puppet who loves a human? Igen, igen. Show the wedding ring. It exists indeed. Emlékeztek a úriember, aki a felesége az a fekete ruhában. The wedding ring has its symbol. I fear even trying to pursue such a splendid happiness. I have no intention of telling her, of course. It wouldn't be proper to burden someone so frail. If I may be frank, this is better than I dared hope. Even if you are telling me a sweet lie, I shall savor it. Thank you. It was wise to confide in you. Thank you for granting me that. Hát a bölcsességünket megosztottuk vele. The ergo is whispering. Jó, és akkor most mi van? Jó, kiderült, hogy az ergo ő benne is felé lett, hogy így mondjam. És gyengéd érzelmeket kezdett táplálni az idősödő Antonia hölgyemény irányába, és hát nem annyira jó érzés neki látni, hogy mi történik vele, nem szeretné látni meghalni nyilván, és ugye azt kérdezte, hogy szerintünk egy puppet és egy ember érezhet-e egymás iránt valamit, és mivel megtaláltuk azt a mellékküldetést, vagy megcsináltuk, oda tudtuk adni neki bizonyítékként a jegygyűrűt, amit ugye a tegnapi streambe a gentlemanus, aki megkért minket, hogy a feleségének a cuccait szerezzük meg, és kiderült, hogy a feleség egy bábú, ő adta oda, és azt tudtuk odaadni neki. De most a kérdésem a következő, hogy mi van akkor, hogyha valaki úgy csinál, vagy úgy érkezik ide ehhez a pillanathoz, hogy nincs meg neki a wedding ring, hogy azt nem csinálja meg. Hogy akkor milyen válasz lehetőségek lehetnének a játékban vajon? Az egy kicsit más mondjuk, mert ott az ember szerette a puppetet, és nem tudjuk, hogy viszonozott volt-e. Ott volt valami levél, nem? Vagy valami volt? Vagy legalábbis azt hazudtuk? Akkor azt tudod mondani, hogy yes or no. Amúgy, ha nincs meg a gyűrű, akkor is lehet hazudni, ahogy láttam ilyet.
Á, értelek titeket. Na közben megszereztük amúgy a nótát, azt meg le kéne játszani. Úgy is mondhatnánk, hogy elhúzhatnánk egy nótát. 4 perc 17, annyit legyek még itt. Na jó, hát. Let's go. Mehet. Én nem erre a számra számítottam, ugye? No, mit tudunk még itt csinálni? Nála mit tudunk vásárolni? Tudunk venni nála ilyet. Tücsi, tessék jelzetelni. Guard performance. Ezek ugye ilyen grindstone-ok. Acidos grindstone. Én ezeket megveszem, hogy meglegyenek. Handle technikák. Restore weapon handle adjustment. Ó, lehet rezetelni a weapon handle cuccomat? Ó, wow. Okay. Ezt én nem tudtam. Ebből van nála 3. És akkor meg lehetne venni ezeket is, hogy meglegyenek, és a különböző fajta damage-ek ellen tudjunk jobban védekezni. Mindegyik egy 1000-esbe kerül, meg van nála az amulett, ami a mások ellen véd. Hát gyönyörű a zenéje a játéknak, azt nagyon gyorsan megint csak jegyezzük meg. Tudom, hogy végig bele dumálok. Brzje. Köszi szépen a követést. Hello, Ludwig. Ah, I heard you defeated the King of Puppets. Amazing. Ah, the puppets appear lost without their leader. They have no purpose, no focus. No Ford. To think one can have so much control through ergo waves. If we don't determine who or what is causing it, this could all happen again tomorrow. I fear I must call upon you again, my friend. Please gather records of the puppets' ergo waves while you're defeating them. Rajta vagyok. Good sir. Ez egy tényleg jó ez a szám is. Beszéljünk a faterral is odafenn. Úgyis itt kell még lennünk. Végig kell hallgatni a muzsikát. Amúgy néztem, még nem találtam, hogy kapható lenne Bakeliten a játék zenéje. Mennyi kvarcunk van? Vagy van-e egyáltalán? Egy. Azzal sokra nem mész. Ott a macska. Szia, cica! Ne fúj! Barát? Barát, Pinocchio, barát. Konkrétan, mint a valóságban körülbelül ez történik is. Tita. Ja, és le kéne amúgy legelni a izét is, ugye? Azt még elfelejtettem. Vagy még pont a zene, az pont kitart. Vagy megvárjam még aztán. Elvileg az van, hogyha végighallgatod a zenét, akkor így Pinocchio-nak a szíve, látjátok? Hop-hop! Az így kicsit reagál így rá. Na jó, a filt ezt már rongyosra lett hallgatva, azt kikapcsoltam. Ja, Istenem! Szóval, most mi van? Ja, vissza kéne menni oda, ahol tartottunk. Még így egyig, fél kettőig még bírom. Mit szóltok hozzá? Még mehet, nem?
hova kell még mennünk? Itt visszafelé esetleg van-e valami? Nem? Akkor megyünk az opera házba be. Oda. Ugye? Mondja, az mitől függ, hogy a macska hogy reagál ránk? Mármint, hogy most fújtatott rám a macska, de Nessalinál láttam, hogy ott ő már megsimogatta. Miért kedvesebb Nessali, mint én? Ez a Reddit kérdések patkún. Na. Bocsánat, elnézést. Ha már kevésbé vagy bábú. Á, értem. Azért, mert kutyás vagyok. Ez amúgy így van. Én inkább kutyásos vagyok. Nem kutyikat jobban csípem, de nincs bajom a macskákkal sem. Alapvetően, de inkább a kutymuty. Kutyi! Hú, jó. Na, jót nevettünk. Ja, itt van is Gepetto. Fater! I'm glad you're safe. I was so scared I would lose my precious son. It's risky for me just being out here. Fortunately, you didn't need my help. I'm so proud that I got to see my son defeat the king. Legyőztük a királyt. Hopefully the lesser puppets will die down soon. Now that the king is dead, the puppets have no leader. Nincsen no most már vezetőjük a báboknak, és nincsen irány. Of the petrification mit csináljanak? Still lingers. Viszont a petrifikációs cucc az még itt van. The grand exhibition. Rumors say the alchemists there have developed a cure. As a man of invention, I'm skeptical of the alchemists, both their science and their motives. But they may be the city's last hope. Won't you help me, son? Take this. You'll find it most useful. If it will help Antonia and the others, it's worth exploring. Go to the grand exhibition and see what you can find. Jó, el kell mennünk a nagy kiállításra, a grande expedizione. Nem expedíció, hanem az. Na, hát nem fogom tudni kimondani. Exhibition, kiállítás. Szóval azt mondja Fatel. Csókolom. Jó tetszik lenni? Teát hozhatunk? Hogy azt mondják a szóbeszédek, hogy az alkimista kifejlesztett egy ellenszert a petrifikációs dolog ellen. És ő kételkedik ugyan, viszont mivel ha ezzel meg tudjuk menteni Antóniát és a többieket, akkor megéri ránézni a dologra, vagy utána járni. Úgyhogy ez fog most történni. Elküldött minket a nagy kiállításra, hogy megtaláljuk az alkimistát, és ezzel az állítólagos ellenszert is a Patrificus Totalus szal szembe. Jó, hát akkor ugye, ahogy a matek tanárom mondta az egyetemen, nincs más hátra, nosza rajta. Rakjuk meg a gonoszt. Csókolom, Margitka. Ne tessék már itt ülni. Nézd meg. Micsoda dolog ez. Tessék megnyugodni. Van, aki kihozza a teát, de hát nem én vagyok a pincér, bármennyire is úgy tűnik az egyenruhámból. Továbbra is csodálatos a zene. Táncra mindenki! Laknék-e ilyen környéken? Hát, itt lakom. Már mit? Na, szóval... Nem voltál még Budapest belvárosban? Ez itt a Blaha egy az egyben. Jaj, olyan hülyék vagytok. Na. Bocsánat.
mi van a fejével a kutymutynak? Vigyázz, oszlop! Jó. Jaj. Velem az élen. Tangcsapda. Itt lakom, látod, ez az a ház. Igen, ott fönt. Az konkrétan ugye nappaliban tőlem szól be ide ez a zene. Nem a játékban van. Ups. Úgy hagytam a lemezt. Hí, Cluster Granade. Jó, ezeket felvettünk. Semmit ne hagyjunk el. Mi az, ami nekünk még van mellékküldetés? Ne felejtsük el, hogy bort kell szerezni az egyik néninek, aki az ablakban volt. És mondta is, hogy milyen valami ritka bort szeretne. A nem tudom én hol. Az elvileg majd... What's going on? All these puppets look utterly down, depressed even. Hát meghalt a király. Gondolom azért. Depressziósok lettek a robotok. Miért? Ezt mondogatta ott a falnál. Majd jött Pinocchio is hatalmas kardjával kettészelte őket. Nézd meg, szomorú. Szomorúak, hogy nincsen többé a Puppet King. Amit, ja Isten, Margitka! Hoppá. Jó, itt lehet fölfelé menni, meg lehet errefelé menni. Oszt merre menni? Igen, elveszettnek, tűnnek, mióta a királyuk nincsen meg. Gyászolják őket. Jó, elnézünk arra fölfelé is. Annyira jó amúgy ez a játék. Még amikor az embernek a lelkét megrakja, akkor is valójában az a baj, hogy nem baj. Annyira, nekem annyira bejön ez az art style, meg ez az egész, amit csináltak. Rohadt jó. A zene az meg tényleg top. Nem teli találod. Még hogy a robotbábuknak nincsenek érzéseik. Ja, amúgy egy csomószor én a robotos... meg a sima, nem ezek a service robotok, hanem amikor voltunk a gyárban is, és ott még a sima skinbe voltak, azokról egy az egybe a Én a robot című film jutott eszembe. Nektek nem? Vagy nem ugrott az be? Sokkalom. Uff. Ez nem szétszedhető? Oké. Ott van fönt valaki. Mi a helyzet ide len? Tárulnak valami könyvet? Ez a Twist Oliver? Ez fixen csapdának tűnik. Sétáljunk bele. És itt lehet fölmenni, arra pedig tovább. Nézzünk el erre föl először. Azt mondja, nekem kályha PTSD-m lett attól a helytől. Nem mersz majd télen befűteni, vagy mi? Szia, Mr. Mad! Hello, hello! Ezek bábuk, nem robotok. Így van, ez egy nagyon fontos, nagyon helyes és nagyon igaz megállapítás és észrevétel. Igazságot a bábuknak, le a robotokkal. Jaj, de igen, tehát, hogy... A bábú, az nem robot. A robot, az nem bábú. Köszönöm szépen, hogy eljöttetek a TED Talkomra. Hogy mi csinál? C és C. Ja, hogy az egy óramutató.
Okay. Új, ó. Hát kéretik a otthoni nagy ketyegőst nem szétszedni, és csinálni belőle egy ilyet, jó, mert hát a BKV-nál azért ezzel nem kéne hát így nagy erőkkel felvonulni. Jó, én kérem ezt vissza, mert egészen a szívemhez nőtt ez az ajánlott fegyver általatok ajánlott. Óramutató, így van. Meg tudom vele mondani a pontos időt, hát a rakás idő, ugye, ahogy kedves kollégám szokta mondani. Ott mindig szás idő van. Jaj, nagyon átmentünk ilyen humorosba a stream utolsó harmadára, vagy hogy mondjam. Na. Az anyámat nem vagy te egy kicsit bepörögve? Speed? Ez mi volt? Mit szedsz? Adjál már nekem is. Aha. Hát ez jó helyre ütöttél, Pinocchio. Nem tetszett a kukra, vagy mi? Vigyázz, mert jön. Nem röhögsz. Fixen valós, ami történik. Te konkrétan megöl. Az anyukádat bántalmazod itt ennyire. Na, ezek a részek, amik nekem lehúzzák kicsit a játékot. Mire gondolsz, Delfiós, hogy ez például indokolatlanul sok HP-val és elképesztő tempóval tudott rakni? Arra gondolsz? Le kellett kezelni. Igen. Bocsánat. Na, nem vicces. Na jó, de...